Magyarország és a magyar emberek tegnap április 12-én történelmet írtak. Amit itt Magyarországon láttunk, és amit látnak Európából és a világ minden részéről, history in the making, in real time. Kérem szépen, egy sorsdöntő választáson aratott meggyőző, fölényes győzelmet a Tisza és ezzel Magyarország. Erős kétharmados felhatalmazást kaptunk a magyar emberektől. A jelen állás szerint a 199 fős Magyarországgyűlésben 138 képviselője lesz a Tiszának, de mivel még nem számolták meg, és csak szombaton fogják megszámolni a külképviseleten leadott szavazatokat, illetőleg az átjelentkezéssel szavazók szavazatait, ez majd 400 000 szavazat. Mi arra számítunk, hogy még mintegy 3-4 helyen fordulni fog az eredmény a Tisza javára, és akár 141-142 képviselője is lehet a Tiszának a Magyarországgyűlésben. Nem véletlen, hogy egy soha nem látott részvételi arány lett tegnap, majd 80%-a szavazott a magyar embereknek, óriási felhatalmazást adva ezzel a megalakuló új Tisza kormánynak és ennek az új korszaknak. Átérezték a magyarok a legkisebb településtől Budapestig, illetőleg a hazájuktól több ezer kilométerre élő magyarok is átérezték a súlyát ennek a választásnak, hogy ez egy sorsdöntő választás, hosszú időre eldönti a szeretett hazánk sorsát. Én köszönöm mindenkinek hálás szívvel, aki részt vett a választáson, azoknak különösen, akik akár más kontinensről jöttek emiatt haza, vagy több ezer kilométert autóztak, hogy itt lehessenek, és hogy segítsenek a hazájuknak. Kérem szépen, ahogy elmondtuk, azt várjuk el, hogy az átadás, átvétel folyamata, az a transition period, ez a lehető legrövidebb legyen. Látom azt is, hogy Moszkva és a Kreml is megszólalt, illetőleg Peking. Köszönöm nekik, hogy ők is tisztelettel elfogadják a magyar választók, a magyar emberek döntését, és pragmatikus együttműködésre ők is nyitottak, mint ahogyan Magyarország is, hiszen a földrajz az földrajz, és például Magyarország és Oroszország helyesen fog megváltozni várhatóan a közeljövőben. Én mindenkitől azt kérem, minden külföldi országtól, hogy ahogy Magyarország is minden országot tiszteletben tart, minden szuverén ország felé tisztelettel fordul, és az eddigiektől eltérően nem fog beleszólni semmelyik ország belügyeibe, se a balkáni országok belügyeibe, se Spanyolország belügyeibe, se Franciaország belügyeibe, se pénzzel, se más módon, se Szlovákia belügyeibe. Ugyanezt szeretnénk kérni tisztelettel minden külföldi országtól, hogy Magyarországra úgy tekintsenek, mint egy szabad, független, szuverén és egyben európai ország. Egy olyan ország, amely a két legfontosabb és legnagyobb szövetségi rendszer, az Európai Unió és a NATO tagja. A magyar emberek pontosan érzik, hogy azt, hogy ma béke van Magyarországon, az nagyrészt az Uniónak és a NATO-nak köszönhető. Pontosan látják a magyar emberek, és mi is látjuk, hogy az Európai Uniónak vannak hibái. Persze, hogy vannak hibái, egy 27 tagállamból álló óriási szervezet, rengeteg nemzeti érdekkel, párt érdekkel, lobby érdekkel. Jómagam dolgoztam 8-9 évig Brüsszelben, diplomataként, a magyar kormány diplomatájaként az állandó képviseleten, és volt szerencsém kiismerni, megismerni az Európai Unió működését, meglehetősen bonyolult, túl bürokratizált működését, az ottani kompromisszum keresés és kötés nehézségeit és szépségeit. Én azt tudom mondani, hogy meg lehet találni a kompromisszumot. Itt vagyunk, és én magam személyesen is, és Magyarország is kész arra, hogy hozzájáruljon a kompromisszumokhoz. Csak azt az információt kaptam, megosztom önökkel ezt a kis színest,
hogy sokan úgy vélték, hogy eltűnt Szijjártó Péter, magyar külügyminiszter, hiszen nem lehetett látni tegnap Orbán Viktor győzelmi beszéde során, de ma megvan, mindenkit megnyugtatok, hogy Szijjártó Péter megvan. Az 1956-os forradalom 70. évfordulója van. Egy ilyen ember nem lehet Magyarország köztársaság elnöke az 1956-os forradalom 70. évfordulóján, úgyhogy innen is felszólítom, hogy távozzon, ha nem, meg fogjuk oldani. Van rá megoldás. Azt itt szeretném aláhúzni, hogy nem fogunk jogállam ellenes intézkedésekkel jogállamot helyreállítani, de szerencsére egy kétharmados felhatalmazás az mindenre ad lehetőséget. Azt mondta tegnap, hogy Orbán Viktor telefonon gratulált a győzelméhez. Mondott ezen kívül bármit önnek még a miniszterelnök? A telefonon történt gratuláció kapcsán azt tudom elmondani, gondolom nem titok, rövid telefonbeszélgetés volt, meglehetősen rövid volt. Úgy zajlott, ahogy egyébként én gondoltam, bár nem sejtettem. A miniszterelnök elvtárs 3 perc múlva telefonált, és nagyjából úgy zajlott ez a beszélgetés, hogy én azt mondtam, hogy Magyar Péter vagyok, jó estét kívánok, pedig azt mondta, hogy Orbán Viktor, és szeretne gratulálni a választási győzelmünkhöz, a győzelmemhez, amire én annyit válaszoltam, hogy köszönöm a gratulációt Magyarország nevében, és óriási megtiszteltetésnek érzem azt, a lehető legnagyobbnak, hogy Batthyány Lajos székében ülve szolgálhatom miniszterelnökként a magyar nemzetet, és még valami olyasmit mondtam, hogy ha mondhatok még ilyet, akkor mától, április 13-ától közös felelősségünk az, hogy újra egyesítsük a magyar nemzetet, és hogy mindent megtegyünk azért, hogy a magyar embereknek könnyebb legyen és jobb legyen napról napra, mire ő annyit válaszolt, hogy jó éjszakát kívánok. Így zajlott a telefonbeszélgetés. Magyarországon eddig is zéró tolerancia volt az antiszemitizmus minden formájával szemben, és ezután is ez lesz. Még olyanokat se fogunk tenni, amit az Orbán kormány tett különböző propaganda kiadványokban, és akkor azt most le is zárom, és nem mondom tovább. Egyebekben pedig egy fontos gazdasági partner Izrael, és fogunk tovább dolgozni, pragmatikus viszonyra törekszünk. Azt nem tudom garantálni, hogy persze meg kell vizsgálni minden ügyet és minden döntést, de hogy Magyarország továbbra is blokkolni fogja az Uniónak a döntéseit Izrael kapcsán. De mondom, itt nem akarok előre szaladni, meg fogjuk nézni, hogy mikor milyen döntést hoz az Unió, és mi az érdek, és mi az igazság. A másik Németország kapcsán, Németország a legfontosabb partnere Magyarországnak, nagyon szoros történelmi szövetség fűz össze minket, kulturális, ott is rengeteg magyar ember dolgozik, a legfontosabb befektető Magyarországon, Németország. Ott is megromlottak a viszonyok. Hát Friedrich Merz német kancellár és Orbán Viktor között nem volt egy normális bilaterális találkozó, pedig a kancellár úr az nem tegnap lett kancellár, Orbán Viktor nem tegnap lett miniszterelnök. Én azt tudom mondani, hogy milyen nagyon szoros kapcsolatot szeretnénk kiépíteni. Volt szerencsém a kancellár úrral szintén Münchenben találkozni, volt szerencsém tegnap beszélni vele, fölhívott engem, és azt mondta, hogy a lehető leghamarabb szeretne engem Berlinben vendégül látni, és ott átbeszélni a nyitott kérdéseket, és sokkal szorosabbra fűzni, legalább olyan szorosakra a politikai kapcsolatokat, mint amilyen szorosak egyébként a gazdasági kapcsolatok, hiszen én úgy tudom és úgy látom, hogy a német befektetők itt jó munkát végeznek, rengeteg magyar embernek adnak munkát, hozzájárulnak a magyar gazdaság erősödéséhez, növekedéséhez. Can we get a clear answer, please, on the Hungarian veto on the loan to Ukraine? Szeretnénk az európai partnerenkkel közösen együttműködni. Magyarország jogállam lesz, egy megbízható szövetséges és partner, nem csak az Európai Unióban, hanem akár az Egyesült Királysággal, vagy a NATO-n belül az Amerikai Egyesült Államokkal. Nagyjából azt fogják látni Magyarországról, mint amit láttak évtizedekkel ezelőtt, hogy egy ilyen frontrunner éltanuló, a gazdaságba szeretnénk Magyarországot visszahelyezni Közép-Európa élére. Tudjuk, hogy erős versenytársaink. What will your relationship be like with Vladimir Putin? Will you speak to him? And if so, what will you say? Ha Vladimir Putyin fölhív, föl fogom venni a telefon, nem hiszem, hogy erre sor fog kerülni, én magam nem fogom felhívni, de ha mégis beszélnénk, akkor úgy azt tudnám neki elmondani, hogy legyen szíves most már 4 év után befejezni az öldöklést és lezárni azt a háborút,
aminek ráadásul az ő szempontjukból sincsen semmi értelme, mert nagyjából ezt mondanám neki, de valószínűleg egy rövid telefonbeszélgetés lenne, és nem hiszem, hogy az én tanácsomra fejezné be a háborút. Nagyon remélem, hogy ettől függetlenül rákényszerül arra, hogy nagyon záros határidőn belül lezárja ezt a háborút. És Amerika egy nagyon szoros partnere, fontos partnere Magyarországnak, a világ vezető hatalma, a NATO vezető ereje, ezért nekünk mindent meg kell azért tennünk, hogy függetlenül attól, hogy mi történt egy választási kampányban, egy jó, szoros viszony legyen az Amerikai Egyesült Államokkal. Én magam nem fogom fölhívni Donald Trumpot, de hogyha akár ő, akár bárki kontaktál az amerikai adminisztrációból a Tisza kormánnyal, akkor állunk rendelkezésükre is. És nagyon reméljük, hogy az 1956-os forradalom 70. évfordulóján, október 23-án, amikor ide várjuk majd Budapestre a világ vezetőit, akkor akár az amerikai külügyminiszter, akár az amerikai alelnök, akár az elnök úr el tud ide látogatni.